És tádzsik nyelvlecke következik, ez a csaká, ez a savanyú túrószerű valami, nagyon finom. Ez a kenyér, ez a lapos kenyér, ez non, olyan, mint a nán indiai éttermekben, és a szőlő, az meg angur non, csaká. Jó reggelt kívánok innen Boktárból, Tadzsikisztán nyugati részének közepéből mondjuk. Ma egészen Kalaikumig, a Pamír kezdetéig fogunk menni, és áthaladunk a Shurabad hágon, 2276 méter magasan, a tengerszint felett, tehát ez még nem olyan extrém magas, de itt már elkezdődik a durvulás, és akkor nézzük meg, hogy milyen ez a boktári hajnali kilátás. Na hát itt van, hogy kúszni finom, saslikos ketchup. Negyedik, harmadik, második, első. Dankara környékén vagyunk, itt egy tó, mégpedig itt a tó, ahova az állatokat hozzák. Ők hogy megörültek. Víz, víz, víz! Tovább haladunk kelet felé, most a Vosze régióban, vagy megyében járunk, és innen nem messze lesz Hulbuk erőd, azt fogjuk most megnézni. Hulbuk az a 11.-12. században a térség egyik legjelentősebb városa volt. Itt egyrészt a Pamír felé vezető utakat őrizték, másrészt pedig jelentős sóbánya és egyéb bányák voltak a környéken. Szóval Hulbuk következik. Egyre úgy néz ki, hogy ez le van lakatolva, ott a bejárat. Ami még nem lenne önmagában egy nagy akadály, de próbáljuk meg először a hivatalos utat. Van egy múzeum, Hulbuk múzeum, és ide speciál be lehet menni. Köszönöm. Mi jó kapira vagyunk. Tehát azt mondja, hogy ez a 11. századból való eredeti faldíszítés. Ez is az eredeti díszítés, és ezt próbálták itt modellezni. Az elnök azért itt is figyel. Hát itt azt látjuk, hogy a feltáráskor még ennyi eredeti fal volt meg. Ez pedig már teljes rekonstrukció, a kapu is. Ezt láthatom most. Ez meg milyen cuki. Itt van a Nagybányai Iskola Hulbuki kiadása. Jaj! Na, akkor irány a
várom. Ez olyan, mint a babiloni rekonstrukció, hogy ott is megmaradt az alsó rész. De azt mondja az úr, hogy ez szeméttel volt beborítva, és arra építették rá a rekonstrukciót. És itt van a híres kapu másolata. Tehát ahol most vagyunk, ez a Holbuki palota, annak a romjai vannak itt. A város maga, Holbuk, az arra terült el az erődtől kifele, és ahonnan a bevétele keletkezett a városnak, az pedig ott van. Ez a Hodzsa Mumin nevű hegy. Onnan jön a só. Ott volt a mecset. Itt van ez az első rész, aztán ott a következő, szóval ez volt a mecset, itt imádkoztak, és ott volt egy helyiség, ahol a király az uralkodó 40 napig böjtölt. Ezt nem tudom, hogy pontosan miből fejtették meg, de fogadjuk el. Ott még van egy bástya is, amit újraépítenek. Az eredeti alapzatot megtalálták, és arra építik le, csak úgy, mint a falaknál, ezt láthattuk. Tehát, hogy ez ilyen megosztó dolog, hogy érdemes-e így csinálni felújításokat. Szerintem sokkal érdekesebb a hely, mint ahogy én ezt feltételeztem eleinte. Én azt gondolom, hogy az egész ilyen Disneyland, így, hogy belül meghagyták az eredeti romokat, és igazából ezeket óvja ez a rekonstrukció. Így ez szerintem egész oké megoldás. Most így megyünk kifelé a kapun, és ez volt itt egy ilyen őrszoba, tehát az ügyeletes tiszta portás őrség, az itt lát el a szolgálatát, tehát ez a szoba, ez itt megvan, és azt mondják, hogy ott hátul azokban a kis fakokban, vagy hát nem tudom minek nevezzem, szóval, hogy ott tartották a fegyvereket, amiket elő lehetett rántani veszély esetén. Na hát ez egész érdekes volt, izgi volt, mint gondoltam, úgyhogy mehetünk a Pamirba. Ez itt Kulob, egy 100 000-es város, a környező településekkel 200 000-es, és ennek egy ilyen, nem a központi, hanem egy ilyen külvárosi bazárjában sétálunk egyet. Szép dinnye, piramis, csonka piramis. De. Nagyon jó ez a szőlő igazából. Чака, чака. Чака. Таджикский чака. Таджикский чака. Хорошо. Также один хлеб. Один, ну, 6 саму. 7. 6-7. A kenyeret már betoltam az arcomba, illetve pillanat. Kenyér, hozzá ilyen túrószerű. De ez lehet, hogy orda. Na jó, savanyú. Csak igényesen, de még hozzá szőlő. Kiváló tádzsik ebéd. Na, hogy az igényes utazásról is legyen fogalmatok. Mutatom a ágykenyér szőlő szállítás, és ilyen túlgószerűséggel együtt. Szőlő 1, szőlő 2. Na most itt álljunk meg egy pillanatra, szóval ha elfogadtok egy jó tanácsot, soha ne egyetek mosatlan szőlőt, de tényleg, nekem is ráment pár napom a következményekre, szóval csak okosan. Angur non chaka.
Most haladtunk át a Surabad-hágon. A Surabad-hág, ez 2267 méteren van a tengerszint felett, tehát nem annyira nagyon durva, még egy dupla kékestető, leszünk ennél jóval magasabban is. Viszont itt már odaadták az átkelő ponton, ugyanis volt egy katonasági, vagy egy határőrizeti és egy rendőrségi checkpoint, ott már megkaptuk az engedélyt, hogy majd belépjünk a Badakhshani autonóm körzetbe, vagyis az út egészére. Itt fel vannak sorolva, hogy Ruson, Vanch, Darvoz, stb. Egészen Murgobig. Murgob az már egészen ott a kínai, illetve kirgiz határnál, szóval addig jók vagyunk. Tehát ilyen az engedély. Az vicces, hogy az Istvánt azt nem tudták ebből átfordítani, és ott van, hogy Magyarország. Na most onnan érkeztünk föntről. Itt van egy kiszáradt folyómeder, az elég látványos volt onnan föntről, hát sajnos kiszáradt. Viszont ott a távolban ott van a Panj folyó, és az a Panj folyó az itt ezen a szakaszon nagyjából észak-déli irányban fut, és Afganisztán itt keletre található Tadzsikisztántól, nem délre ezen a szakaszon, tehát azok a hegyek ott a Panj folyó túloldalán, azok már Afganisztánban vannak. Menjünk kicsit közelebb. Kicsit odébb jöttünk, ez megint csak Afganisztán itt a túloldalon, ez itt. Ott van egy híd, mely átvezet Afganisztánba. Na, megérkeztünk Badakhshan autonóm körzetbe, innentől ez a rész ez már Badakhshan, a túloldalon pedig továbbra is Afganisztán és a Panj folyó választja el a két országot. Drámai rész, úgy tudom talán megfogalmazni. Annyira nem megnyugtató ez. Láthatóan voltak ilyen omlások, úgyhogy inkább menjünk szerintem. Na, kóstoljuk meg ezt a tadzsik vizet. Finom. Jó hideg. Megérkeztünk ide a homestaybe. Ott van a Panj folyó ott mögöttünk. Itt mások is vannak. Így néz ki a Franco homestay, mint Gagarin és Germán Titov Bajkonurban. Nagyon szép virágok is vannak. Csészék. Ez mi? Na jó. Na, szóval megérkeztünk Kaleikumba, ilyen kis helyes homestay, ahol fogjuk tölteni az éjszakát, és közvetlenül mellettünk itt folyik egy Humbó nevű kis folyó, ami ilyen szép hegyi színű, kékes, és az folyik bele a Panj folyóba, amelyik ugye a határfolyó Afganisztán és Tadzsikisztán között. Ez itt a Humbó. Nagyon szép kékes szürke, és az ott az a Panj. És az ott Afganisztán az.
Prezident. Ott meg terítenek vacsorához. Szép buszmegálló. Wow. És még a szovjetipar egyik csodája. Fa. Teherhordó része. Fém. Árnyékoló. Nagy munkafa. Megjött a vacsora, ilyen gyakorlatilag plov, tehát itt a térségben ez a répás, rizses hús, ez a plov, ennek rendkívül sok variációja létezik, például a Szamarkandban van nagyon finom, aminek a tetején fokhagyma van. Na kóstoljuk meg, nem egy nagy adag, tehát itt mutatom így a kezemhez képest. Na szóval répás rizs. Finom. És hozzá a húsomnak a fele. Egy kicsit drágós. Na. Egészség. Közben esik az eső egyébként. A következő részben igazán szép tájakon haladunk tovább a Pamirban. Szerintem érdemes lesz követni a sorozatot. Addig is iratkozz fel és támogasd a csatornát. Köszi!